van már. Tessék szívesen nyújtani. Gábor, tudja közben nekem gyorsan. Hát szeretettel köszöntök mindenkit, én mondok egy pár keresetlen szót. A nagybait alatt a gyerekekkel közös megegyezésre jutottunk arra, hogy ez alatt a 40 nap alatt egy kis passió-játékot, Passiócska címmel összeállítanánk. Cigány Tamás koreográfiája ez, amit mi most 40 nap alatt megtanultunk. Igyekeztünk emelkedetten dolgozni, ami azt jelenti, hogy szűk volt ez a 6 hét körülbelül, ami alatt elkészült. Nagyon keményen dolgoztak a gyerekek, és mi is, és igyekeztünk ezt úgy csinálni, hogy például üvöltözések nélkül haladjunk, és valóban nagyon hálásak vagyunk mindannyiuknak, mert nagyon keményen felnőtt emberhez méltóan dolgoztak. Reméljük, hogy az előadás is ennek megfelelő lesz. Még a zenészeinket bemutatnám gyorsan. Horváth Zsombor, tanap vízinzenekarból érkezett hozzánk, elnézést. Hunyadi Péter tanár úr iskolánk oktatója, Cigány Tamás koreográfusa, táncegyüttes, a Lókötők táncegyüttes vezeték, Hunyadi Cigány Tamás. Keskés Miklós, a elnézést igazgatója, a Zobotán. Gábor, a mikrofontot próbáljuk pillanatra csak, hogy rendben van-e. 1, 2, 3. Rendben van. Elnézést. Mikor Krisztus Urunk Szent Péterrel a földön járt, mentek hegyen, földön, városon, s falun keresztül. Krisztus teremt a világban mindent, ami még hiányzott. Örvend lesz, hogy az emberek magasztalták Krisztust. Péter megüríti a dicsőséget, s kérte, tanítaná meg, s engedi ők is teremteni. Urunk engedi neki. Azzal Krisztus tanítása szerint fog a kezébe egy marék volt, s Isten nevében szólta a szélbe, s teremtett legyen. Mondvá légy, légy, légy.
az nem rejtette el. Látott egy fűzfát, az eresztett ágait és elrejtette. Mikor a zsidóknak sereg álma, Jézus megálltotta a bokrot, és megáldotta a fűzfát. Csalogasd az embereket, de aki közel jön, csak káromoljon téged. Mondtál a fűzfának, téged lát földözön színébe ülnek, és nem újjon el húsvét a te bajtál nélkül.
pedig Krisztus elé viszi. Krisztus Urunk azt mondja, aki ezt az imádságot legalább pénteki napon elvégzi, az legkisebb körmét sem hagyja vétekben. Ámen. Krisztus feltámadott. Higgyük valóban! Köszönjük szépen, és áldott húsvétot kívánok mindnyájuknak! Köszönjük vissza!